Igen, itt van velünk Karda Beamellett Kiss Kriszta és boldogság szakértő. Létezik ilyen szakma? Szia! Sziasztok! Sziasztok! Hello. És mint szakma persze bejegyezve azért nincs, de van olyan, mint boldogságkutatás, és igen, ennek az egyik képviselője vagyok itt Magyarországon. És talán az egyik legfontosabb dologgal foglalkozol akkor az életben, én úgy gondolom, mert az alapvető célunk emberként a leszületéskor, hogy boldogok legyünk. Szerintem mindenki ezt vadásza. Így van, nem csak a magánéleti boldogság fontos, hanem az, hogy az élet minden területén tökéletességre próbáljunk törekedni, és ebben próbálok segíteni minden olyan férfinak, nőnek, gyereknek, fiatalnak, aki hozzám fordul. Hát igen, ez nem és idő és minden független. Mondjuk be a pont téged is, mert én úgy gondolom, hogy te alapvetően egy boldog ember vagy, mindig mosolyogsz, mindig energikus vagy azért. Igen, ez, ami rólam lejön, ez mind én vagyok, tehát én egy abszolút nyitott nő vagyok, és szó szerint semmi rájátszás nincs, ez vagyok én. De attól én belülről lehetett nagyon elkeseredett, nagyon szomorú, nagyon tiszta lelkületű, és pontosan azért, mert ez a túl nagy vidámság, ez az önfelett dinamizmus, ez megtéveszthet embereket, és azt hiszik, hogy én esetleg két marokkal eszem a férfiakat, vagy éppen mind a 10 ujjamra juthatna esetleg, persze biztos, sőt érzem is ennek a jelenlétét, bár az utóbbi pár évben nem annyira, mert egyre gyávábbaknak, most csúnya szót mondtam, hogy gyáva, vagy félszegebbek a férfiak. Neked ez fontos a boldogsághoz egyébként? Nagyon fontos, hogy a társ, nekem nagyon fontos egy társ, hogy legyen az életemben, de nem minden áron. Én hosszú évek óta, én inkább a kereső úton voltam, de az sem az, hogy hú, most akkor erőszakkal, minden és akkor áron. Minden, ez a szó szerint, de társaságban járok el. Volt, amikor 80 körbe ültünk egy asztalt a barátnőkkel, és akkor néztünk el, hogy hol vannak a pasik, hova tűntek a férfiak, és egyáltalán hol van a 40 és 60-as a korosztály. Ez az egyik fontos része, de neked mi az, ami még fontos a boldogsághoz? Azt most akartam mondani, hogy a társas viszony nagyon fontos. Életem legszebb boldogságos pillanata mégis más volt. Nem az, hogy szerelembe estem egy férfivel, hanem az, amikor kihozták az én kicsi babámat, a Nikikémet, és oda tették az ölembe. Tehát a szülésem volt, az ő megszületésének a karomba tett első pillanata volt a legszebb boldogság, és nekem olyan jó gyerekkorom volt, én olyan sok szeretetet kaptam a szüleimtől, hogy én a mai napig úgy érzem, hogy én már lehet, hogy nem fogok kapni az élettől olyan feltétel nélküli szeretetet, pedig ha valaki itt ül mellettem, vagy tüleményes hölgy, ő biztos, hogy nagyon tudja ennek a nyitját, és a kulcsot megtalálja hozzá, hiszen úgy tudom, hogy ő boldog párkapcsolatban van 2 éve, és ő is megpróbálta a társkeresőt, amit én is tavaly megpróbáltam, nem vagyok, egyáltalán nem kell szégyelni. Igen, de nem feltétlenül csak erről lesz a boldogság, most beszéljünk inkább kicsit a boldogságról, hiszen az alapvető, persze kell lesz hozzá. Egyébként hogy tapasztalod, többnyire nők vagy férfiak fordulnak hozzád? Elsősorban a nők napközben, éjszaka viszont a férfiak. Igen? Hogy megváltozik? Tehát akkor megváltozik, igen, és én nagyon-nagyon sok férfival tartom a kapcsolatot, 20 évestől 70 éves korig, akiknek nagyon komoly kérdésük van a párkapcsolatukban, abban, hogy feltűnik még valaki az életükben, mit tegyenek, mit ne tegyenek, hogyan bántják, vagy hogyan nem bántják meg a másikat, illetve hogy sakkozzák ki azt, hogy esetleg őket elhagyják, és ne ők legyenek azok, akiket utána ütni lehet, hogy na te, hogy viselkedtél. Ja, tehát többnyire inkább erre mennek rá az emberek? Tehát főként a párkapcsolati problémákat érzik? Nem egyenesek az emberek. Hát sem a nő, miért nyitott egy nő, nekem olyan érzésem van, amikor kitárod a szívedet, abban a pillanatban veszélybe kezdhet el érezni magad, van egy olyan érzésem, mert a férfiak nagy része úgy érzem, hogy megvan, összejött, szerelembe estünk. Hát akkor azért egy picit rosszabb kell válni. Mi az akkor, ami most a párkapcsolatot függetlenítsük teljesen, mert ez egy problémás kérdés, de egyáltalán az egyéni boldogság az embernek. Ismernem kell magamat, mert sokan nem ismerik saját magukat, hogy bocs, hogy beleszólok, belülről kell, hogy fakadjon, nem látom? Pillanatok. A boldogság csak pillanatokból áll, azokat, hogyha szépen össze tudod tenni, akkor azt mondod, hogy egy boldog ember vagy. De más
Nem. Tehát ez az állandóan boldog érzést, ezt szerintem is Az lehetne butaság, elviselni. szerintem azt őrültségnek hívják. Valakinek elég, hogy süt a nap, az is boldogság, de valakinek a 10 milliárdja van, és azon rágódik és idegbeteg, hogy lehetne 20 milliárdja. És a stressz, és nem boldog. És nem boldog. Valakinek meg elég, hogy elmegy, mit tudom én, kirándulni a dobogó körre, most mondtam egy példát, és a kedvesével sétálva romantikáznak. Gyönyörű nap van, természet. Egyetlen egy dolog, amit elmondanék még, az, hogy lehet neked nagyon sok pénzed, lehet ragyogó párkapcsolatod, lehetsz te szerelmes, abban a pillanatban, amikor az egészséget felmondja a szolgálatot, már kész. Kalapkabát. Meg sokszor nem veszik észre, hogy milyen szerencsés helyzetben vagyunk. Tehát kesergünk kicsit, sajnos a nemzet is ilyen, hogy azért alapvetően picit ilyen keserű szájíz van, főleg mostanában talán még okkal is, de ha körülnézzünk és így végig gondolok, én is sokszor van, hogy kicsit rosszabb hangulatom vagy, és mondjuk itt van Haiti, vagy bármi egy ilyen helyzetet, és végig gondolom, és készül, hát milyen szerencsés vagyok. Gyönyörű országban élek, van mit ennem, van mit fölvennem, van valódnom, és sokszor ez is már azt mondja. Nagyon sokszor nem tudunk örülni az adott pillanatnak, és nem tudjuk megélni. Ez nem élünk a mának, és nem a mának élünk, hanem... Nem tudod, hogy van-e holnapod. Igen, tehát ez a túlzottan keresem, akkor ez pont ez lehet, hogy elviszi a boldogságról a hangsúlyt, hogy nagyon keresek valamit közben. Illetve egy illúziót kerget az ember, mert felépített kiskorában valamit magában, Beával pont erről beszélgettünk, és a fejére olvastam, hogy persze, hogy nem sikerül neked, mert olyat keresel, mint az édesapád. De nincs olyan. A jó, csodálatos családban nőttem fel, mint gyerek boldog voltam, és ezt vártam volna felnőtt koromra, és ez úgy látszik csak ilyen, vagy össze fog jönni, vagy összejön, vagy... Össze fog jönni. Optimista. Nagyon fontos tényleg, hogy nagyon szépen köszönjük Kis Krisztának és Karda Beának, és önök is kívánom, hogy találják meg a boldogságot.